Drága barátaim, gyertek egy kicsit közelebb. Hadd kérjelek meg benneteket, gyertek el. Azért, mert titkot akarok nektek elárulni. Ne plegykálj, Gyuri! Fiúk, figyeljetek jól. Azt akartam mondani, hogy vigyázzatok ti is a nőkkel, de most megmutatom nektek, hogy kell egy ilyen szép nőt 33 éve megtartani. 32, Gyuri! Figyeljetek a módszerre! A módszer. Először is felveszünk egy pózt. Milyen póz, Gyuri? Ez sokat, de sokat kell csinálni. 18 éven aluli nincs itt, mit gondolsz? De a legfontosabb most jön, gyerekek. Elkezdünk a lánnyal énekelni. De közben a póz megy, hagyj guruljon be. Ki tudja, miért tör rám a csutrő kínzó félelem? Ki mondja meg, hol tűnik el a józan